Itt vagyunk Tőlösi Józsefnél, aki nem iszik már 20 éve. Alkoholnak nyoma nincs a szőlőbe. Egy darab se. Józsik a kisfiam, itt putulja a hajmát. Itt se ivott még senki vizet. Megnézzük, hogy mi készül odakinn a kondírba. Szerintem nem tudom, milyen mámát készítenek a fiúk, de megnézzük. Te István a főszakácsunk. Éppen lassan rotyog ez a soproni szűz. Ciklon. Helyett ciklon. Úgy. Mi készül, István, mi készül, hadd halljam. Ez egy 3 fűszerből álló, nagyon finom sörlé, ami Ádám Brauból áll, soproniból és soproni szűzből. Főke ciklomból. És melyik adja meg úgy az ízét? Az ízét az igazán a sima soproni, az adja meg az amottát az egésznek. Ja, értem, és a soproni szűzet meg kell baszni, hogy kijöjjön az íze. Hoppá, kilötyögött. A francba. Kilötyögött. Pityu, figyeljünk oda, na. Jön a zsűri. Szőlősi Józsefet várjuk kóstolásra, mert pontozás következik a